Most oda csapatunk a lovak közé. Mit vettél? Autópályamat csinált. Ja. Ez mind a tiéd, Zoli? Ez mind. Itt vagyunk a kecskeméti Four Point Sheraton előtt, és már csak 2 óra maradt hátra a találkozóig és dedikálásig. Nagyon csodálatos időnk lett, és azt remélem, hogy nagyon faszán zárul a nap, és sokan eljönnek. Azt, hogy faszán, azt már láttuk. Nem fogja kivágni. Meg gonosz. És most belépünk a szobába. Azt mondják, hogy ez a hotel tele van gonosszal. És ez a 13-as szoba, ahonnan még soha senki nem jött ki élve. Mert itt szörnyek vannak. És tényleg! Megvan! Esténként véreznek a falak. A szőnyeg pedig emberi bőr. A transzon pedig hullák vannak elrejtve. No. És a bicikli út meg a izé. Jól van? Én jó vagyok a kamera. Az jól van. Megyünk fesztiválozni. Túl vagyunk a dedikáláson, nagyon jól éreztük magunkat, nagyjából 300 vagy 400%-kal, de talán 500%-kal is sikeresebb volt a tavalyi kecskeméti dedikálásnál. Most kijövünk és megnézzük, hogy mit lehet itt csinálni, inni meg enni, és jól érezzük magunkat. És itt van Szabina is. Sziasztok! So
Március elején bevettük Győrt, majd pedig Somorját. Április 22-én sikeresen rohamoztuk meg Budapestet. Debrecen és Miskolc sem állhatott meg előttünk. Tegnap Kecskeméten is fényes diadalt arattunk. Most pedig a viharsarok szíve következik, Békéscsabára tartunk. Ebben a csodás borongós tavaszi időben megyünk Békéscsaba felé. Reméljük, hogy minél többen eljönnek, és aláírunk annyi könyvet, hogy legalább 20 tollból ki fog fogyni a tinta. Aztán pedig megyünk vissza Kecskemétre. Üres csomagtartóval, mert minden könyvet ott hagytunk. Állhatunk meg, ez Kenevérország. Minden energiát az előső elhárító pajzsokba. Tudtam, hogy perverskedni fogsz. Szinte már vártam is. Zoli, mondj valamit a kamerában!